Hölgyeim és uraim, a TISZESZ ZPT 223S. De mielőtt fejest ugranánk bele, szeretnék egy gyors köszönetet mondani a BuzzTactical.hu-nak, ők a csatornánk legnagyobb támogatói. Nagyon szépen köszönjük, hogy ezt megkaptuk bemutatásra, és akinek van lehetősége a megfelelő engedélyek birtokában ilyesmit vásárolni, és a videó végére érdekli is, az maradjon, mert a srácok megint egy elég nagy vonalú ajánlattal készültek. Úgyhogy köszönöm szépen nektek. A helyzet az, hogy összességében imádom a TISZESZ ZPT-t. Régen volt már az, hogy egy fegyverrel alig vártam, hogy újra elmehessek lőni, és minél többször ki tudjam próbálni, mert egy bizonyos konfigurációban ezzel a fegyverrel lőni egyszerűen katartikus élmény. Viszont nincsen értelme egyelőre beszélni erről a fegyverről, amíg nem váltunk pár gyors szót a jó öreg HK416-ról. A német Heckler & Koch által gyártott HK416-os a világ egyik legkedveltebb és legmegbízhatóbbnak tartott karabélya, nem véletlenül rendszeresítette nagyon sok másik példa mellett a norvég különleges egység, az amerikaiaknál a tengerészgyalogság egy bizonyos része és a Navy SEAL alakulat, de hazánkban is megfordul a jó öreg terrorelhárítási központ a srácok kezében. Hazájában a németeknél pedig a G36-os karabélyokat kezdte el leváltani. Itt egyébként van egy áthallás, ugyanis a G36-os karabélytól vette át a rendszerét, amiről mindjárt beszélni fogunk. A HK416-os popkulturális értelemben is szeret szerepelni, ugyanis egy csomó videójátékban találkozhattatok már vele. Én most a Battlefield 6-ban egész jól szórakozom a 308-as nagy tesójával, a 417-essel, de rengeteg filmben is láttuk már. Néhány példa, amit én ismerek, vagy nekem tetszett, láttuk a Town című filmben, ahol bankrabláshoz használják. James Bond kezében is ott van a Skyfallban, és a Zero Dark Thirty-ben is, ugyanis állítólag egy 416-ossal küldték el Bin Laden csicsikálni. Én magam is dolgoztam néhányszor 416-osokkal forgatásokon, most legutóbb a Terminalis Dark Wolf című sorozatban adtunk a Navy SEAL-ek kezébe fekete és ten duoton színű 416-os változatokat, amik IOTEC XPS 3 és nagyító kombóval, vagy Aimpoint T2-es optikákkal voltak felszerelve. Emellett volt rajtuk Surefire MR556-os hangtompító, Surefire lámpa és egy vertikális foregrip. Emellett volt lehetőségem a filmre való felkészülés során a kaliforniai Terán lőtéren kipróbálni ugyanennek a Terminalis HK416 buildnek az éles változatát, ráadásul gyors félautomata módban. De mi a szarért beszélek ennyit a HK416-ról? Először is azért, mert nyitott akarok lenni azzal kapcsolatban, hogy milyen valós életbeli tapasztalatom van a platformmal, és ezáltal el tudjátok dönteni, hogy mennyire hiteles a viszonyítási alapom. Másrésztről pedig azért, mert a TISZESZ ZPT 223 meg 223S modellek tulajdonképpen HK416 klónok. A HK416 ugyanis ezzel a fegyverrel egyetemben egy forgózárfejes, rövid dugattyús rendszer. Mit is jelent ez? Ez itt egy hagyományos AR-15, egy BTS-15, ez a saját fegyverem, és a hagyományos AR-15-ök esetén a működési elv, a öntöltési elv úgy működik, hogy a csőben a lövedék mögött tudó forró és táguló lőporgázok egy részét egy gázfuraton keresztül a cső fölött futó gázcsövön át visszavezeti, és ez mozgatja hátra az ártestet, amivel megtörténik a előtt töltényhüvelynek az ürítése, majd a visszamozgáskor az új lőszer betöltése. A rövid gázdugattyús rendszereknél azonban az történik, hogy a gázoknak egy része nem egy gázcsövön keresztül áramlik vissza az ártestbe, hanem megküld egy dugattyút, amely rácsap az árra, így az hátatolódik, és ugyanúgy megtörténik az ürítés és öntöltés. Mi ennek hát az előnye? Az első és legfontosabb és legegyértelműbb az, hogy azáltal, hogy nem közvetlen az ártestbe vezeti vissza a gázok egy részét, hanem egy gázdugattyú csapja meg azt, sokkal kevesebb gáz áramlik vissza magába az ártestbe, és így sokkal lassabban és sokkal kevésbé koszolódik. Egyesek szerint a short stroke rövid gázdugattyús rendszer hatékonyabb a long stroke hosszú gázdugattyús rendszernél is, amelyre nagyon jó példa az AK-47-es. A kettő közötti különbség az, hogy short stroke rendszernél a gázdugattyú csak rácsap az árra, és nem mozog vele együtt. A hosszú gázdugattyús rendszer esetében viszont a gázdugattyú az ártesttel együtt a teljes mozgástartományban együtt mozog. A különbség az, hogy nyilvánvalóan azáltal, hogy összeér a gázdugattyú és az ártest, mondjuk az AK-47-es esetében, sokkal nagyobb hőátadás történik, és ezáltal nagyobb terhelés alá vannak téve az alkatrészek, és a kenőanyag is gyorsabban kiszárad. Sokan azt is állítják, hogy a short stroke gázdugattyús rendszer a hagyományos direkt gázelvezetéses konfigurációhoz képest sokkal megbízhatóbbnak bizonyul, főleg szélsőséges időjárási körülmények között, főleg, és erre majd visszatérünk, hangtompító használata esetén. Azonban mindennek a vélt hátulütői azok, hogy a short stroke
rendszerű fegyverek, mint az előtt említett Tiszes ZPT vagy a HK416 általánosságban drágábbak, súlyra nehezebbek és állítólag pontatlanabbak a hagyományos virággázelvezetéses rendszereknél. Szóval a koszolás és megbízhatóság kérdése. Nyilván nem egy NATO kínzási tesztnek vetettem alá a fegyvert, viszont, mint említettem, elég élveztem a használatot, úgyhogy mentünk vele, amikor csak tudtunk. Körülbelül 500-at lőhettem vele, 55 grain-es, 62 grain-es FM-jével és hollow point-tal, 3 vagy 4 különböző márkát teszteltünk, hibátlanul működött végig. A benyomásunk az volt, hogy bár a zárdugattyú a végére azért alaposan piszkos volt, a zártest az hangtompítóval és hangtompító használata nélkül is kevésbé koszolódott, mint például az én hagyományos gázelvételes R15-öm, amikor egy hagyományos felépítésű acélhangtompítóval használtam. És ha már hangtompító. Annyira egy hisztis primadonnának érzem magam ezzel kapcsolatban, de a helyzet az, hogy ezzel a Titanium 3D nyomtatott Rodale hangtompítóval nem egészen azt kaptam, amit vártam, talán ez volt az egyetlen aspektusa az egész fegyvernek, amiben egy picikét csalódtam, de valószínűleg csak azért, mert téves elvárásaim voltak. És mondom mindezt úgy, hogy egyébként külön-külön minden komponens tökéletesen teszi a dolgát, kicsit olyan az, mint amikor egy munkaprojekten a kollégákkal mindenki szakértője az adott területének, és egyébként nagyon jó, de valahogy a kémia hiányában mégsem működik tökéletesen az összhang. Ugyanis tekintve, hogy ez nem egy flow-through hangtompító, hanem hagyományos felépítésű, egész egyszerűen függetlenül attól, hogy hagyományos gázelvételes rendszerről beszélünk, vagy a Tiszesnak a short stroke rendszeréről, így is rengeteg gázt fog fel a hangtompító, és nagyon sok áramlik vissza a tártölcsér, a zár és a pofád irányába. A helyzet az, hogy el kell fogadnom a valóságát annak, hogyha az ember nem egy kifejezetten erre kitalált haditípusú flow-through hangtompítót használ, ahol a torkolat körül vannak még furatok, amik előrefele engednek ki gázokat, akkor úgy fest, hogy tök mindegy, hogy short stroke, long stroke vagy közvetlen gázelvételes rendszert használunk. Sajnos annyi gázt fog fel, hogy annak egy jelentős része visszafele fog jönni. Pedig van a Tiszes ZPT-nek egy nagyon érdekes, pozitív tulajdonsága, amivel én még eddig nem találkoztam, csak hallottam, ugyanis a gázblokk állítható kézzel, nem kell benyúlni egy hosszú imbusszal, meg semmivel, hanem gyárilag kapunk 4 különböző beállítási lehetőséget, X, 1, 2, 3, és végig kísérleteztük őket. Az 1-es fokozat bizonyult az optimálisnak hangtompítóval és nélküle is, viszont el tudom képzelni azt, hogy különböző típusú hangtompítókkal, vagy különböző környezeti hatásoknak kitéve változtatni kell rajtad, minden esetre tök király, hogy az ember saját maga optimalizálhatja egy egyszerű kézcsavarintással azt, hogy mennyi gáz áramlik hátra. A következő dolog, amiről sokat beszélnek a 416-osok és úgy általában a short stroke rendszerek esetén, hogy nehezek. Hát ezt nem fogom megcáfolni. Eddig is éreztem azt, hogy sportolhatnék és edzhetnék többet, és elárulok egy vicces személyes dolgot, de amikor kicsit kevesebbet mozgok a kelleténél, és elkezdek egy picit ducibb lenni, akkor általában elkezd a saját tudatalattim terrorizálni azzal, hogy olyanokat álmodok, hogy megvernek egy bunyóban, vagy elesek, vagy nem működnek a végtagjaim, és úgy érzem, hogy mostantól a Tiszes ZPT fog terrorizálni álmaimban, amikor ismét elgyengülök, ugyanis ehhez a fegyverhez gyúrni kell, gyerekek. Abszolút igaz az a sztereotípia is, hogy az ilyen típusú fegyvereknél az árszabás kitalálásakor meglehetősen vastagon fogatol. A HK416-osnak a civil verzió, az MR556 is meglehetősen borsos áron szerezhető be. Viszont a Tiszes ZPT nagyjából fele annyiba kerül, mint egy MR556 vagy egy HK416 variáns. Amire viszont szeretnék rácáfolni, és megmondom őszintén, pontosan nem értjük, hogy honnan ered ez a sztereotípia, de az eredeti HK416-tal kapcsolatban felmerült a kritika, hogy pontatlanabb, mint egy direkt gázelvételes R15. Hát én ezt semmiképpen nem tapasztaltam. Nagyon lazán lehetett 25-30 méterre is 2-3 centis szórást küldeni vele. Régen éreztem azt, hogy ennyire könnyű lenne egy fegyverrel ennyire pontosan lőni. És az igazság az, hogy ez a konkrét modell az S névből is, azaz short sejtetve, egy 10,5 colos csővel rendelkezik. Egy másik érdekes hozadéka a rövid csőhossznak, ráadásul főleg ezzel a, megmondom őszintén, nem tudom milyen kategóriába eső csőtoldalékkal, nem tudom, hogy ez kompenzátornak számít-e, lángrejtőnek semmiképpen, ugyanis a kettő kombinációja miatt akkora tűzgömböket dobál a fegyver, mint amit eddig csak filmes, nagy töltetű blank vagy vaktöltények esetében láttam. A korábbi Hisztim
ehhez azért hozzá szeretném fűzni dicséretképpen a Rode hangtompítóhoz, hogy egyrészt marha könnyű, ami azért segít, főleg, hogyha már nem akarjuk ezt az eleve nagy súlyt még tovább növelni, és a legfontosabb feladatát, azaz a hangtompítását, azt viszont kurva jól végezte, mert szinte hallásbiztosra csökkenti az egyébként brutális dörejt, amit a 223 egy ilyen rövid csőből produkál. És ha már az összlövészeti élményről beszélünk, eszméletlen jó, nem tudom túlságosan túragozni a dolgot, lehet, hogy ez valamilyen perverzió, de nekem egyébként nagyon bejött ez a nagy torkolatűz, amit szórt, mert amúgy az optika képében nem annyira zavart be, és hangtompítóval, meg anélkül is, mint említettem, nagyon könnyű volt pontosan jó szórás lőni vele, és szinte majdnem nulla hátrarúgás érzete van, amihez természetesen jól jön az, hogy a nagy súly ebből rengeteget elnyel. Nem akarok túl cifra hasonlatokkal élni, vagy nagyon költőire venni, ezt a fegyvert egész egyszerűen élmény használni. Robosztus, nehéz, hangos, de erő és megbízhatóság sugárzik belőle, és nem véletlen valószínűleg, hogy ezt a platformot a világ legelitebb egységei használják. Mikor a Bastectől elküldték a fotón, hogy milyen konfigurációban kapom meg a fegyvert, akkor egyből mondtam is nekik, hogy 10x10-es a setup, nagyon emlékeztet így az utóbbi évtizedek elit karabélyainak esztétikájára a red dot és nagyító kombóval, a vertikális forgéppel, és esti lövészetnél ki is próbáltuk az új holoszán lámpát, ami szintén marha jó volt. Apropó Bastec, aki látta esetleg a Daniel Defense PC-s videónkat, az emlékezhet, hogy a srácok egy olyan promóciót ajánlottak fel, hogy aki a Budapest Ballisticsre hivatkozik, az kap a fegyver mellé egy Aero RD2 holoszán red dotot ajándékba, és nagyon örülünk, hogy úgy hallottuk, hogy ezzel néhányan éltetek is, úgyhogy a jó hírem az, hogy ez a történelem megismétli magát, ugyanis aki most érdeklődik egy TISAS ZPT-223 után, és a Budapest Ballisticsre hivatkozik, az emellé a fegyver mellé is kap ugyanúgy egy Aero RD2 optikát, amit most egyébként volt alkalmam alaposabban kipróbálni, és marha jó, minden rendben van vele, ami egy Red Dot esetében jó kell, hogy legyen. Köszönöm szépen, hogy ismét itt voltatok, és végignéztétek a videót. Idén még fogunk jelentkezni egyel, addig is vigyázzatok magatokra, és ha megbocsátatok, most megyek edzeni, hogy legközelebb ne fingjak ki a TISAS ZPT alatt. Csumi! Befejezzem a mikrofonba, bazzeg!